Nos, üdvözlöm a kedves kollégákat, ez itt a Game Day iroda, azon belül is az Alan Wake gameplay sorozatunk második része. Pár dolog mielőtt folytatjuk a kalandunkat. Egy, igen, az Amnézia tényleg kiesett a fejemből, nem játszottam vele amúgy, de az olajlámpás játékra egy jó tipp. Mindenesetre figyeljetek egy kicsit jobban inkább egymásra is, mert 47 milliószor írtátok le, ahelyett, hogy mondjuk kétszer elég lett volna. Ez valami, ami a mi dolgunk is, hogy kicsit a köztetek zajló kommunikációt erősítsük. De goddammit, azért figyeljetek egymásra! És hogy hogyan menjünk tovább a gameplay sorozatunkkal, miután ugye a sztorinak az alapjait felvázoltuk, és majd a kritikáját imitől fogjuk megkapni. Nos, én úgy gondolom, hogy azért van még egy nagyon-nagyon fontos kérdés. Igen, láthatólag ez egy sztori alapú, alapvetőleg atmoszférára építő játék, de ha nem teljesen szívbe azonnal minket a történet, nem vagyunk állati kíváncsiak már az első pillanatban, a gameplay maga ott tud-e tartani, hogy esetleg egy kicsit jobban megkedveljük a történetet. Na, hát akkor nézzük meg! Itt vagyunk az erdőben, és követjük a kaminósága nyilait. Történt itt már egymás, erről nem kell tudnotok. Aha! Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it. Flare gun! Pyro! Adnám, hogyha lenne egy revolverünk, egy flare gununk, meg egy rohadt nagy lángszorunk. Szerintem az egy erős hangulatváltozást érne át az elemmel. Én is először megrúgnám. Nézzek egy hatalmas elektromos dobozt. Rúgjuk meg! Szervusz. Hát bizony. Azt a rohadt! Na erről van szó, én nem tudom, hogy ez egy gránátvető, de elfogadom. Láthatólag ez a flare gun a szuper fegyverünk, valószínűleg nem ez belőle túl sok ammo, de hát én imádom. Én már most imádom. Manuscript page, lehet gyűjteni a saját könyvünknek a lapjait, ezt a könyvet egyébként még nem írtuk meg, és ezért nagyon kriptikus részleteket tudhatunk meg belőlük. Rose knew she had been gushing, but right now she didn't care. As far as she was concerned, her brief meeting with Alan Wake was literally the high point of her life. Aha! Ha nem lenne elég narráció a játékban, tudsz lapokat is olvasni, ahol még több narrációt kaphatsz. Nem mondanám, hogy ez egy rossz dolog, sőt, ez egy kifejezetten okos módszer arra, hogy a narráció betöltse azt a szerepét, hogy kiegészíti a történetet nekünk. Viszont emellett azért tényleg egy idő után már a narráció valami rémonotonnál válik. Indokolt? Igen. Elviselhető? Neccesen. Készen állsz? Én úgy gondolom, hogy ez egy nincs visszaút szenárió. Let's do it. What? What the hell was that? Én is ezt akartam kérdezni. Köszönöm, hogy lenarráltad. Szia. Hát te, mit csinálsz? I didn't even want to look at the water. De! Elfogadhatóan nem éppen kinéző vízzel van dolgunk, de én azért jól megvizslatom. Kicsit olyan, mintha ilyen zselé mászna le itt a hegyoldalt. Igen, ilyen limonád és zselé. Szeretnék enni egy kis limonád és zselét. Egy újabb lap! Something was wrong. Mhm. Hát én nem tudom, hogy tényleg valamivel baj van-e, de... De hiszem az öreg Bernie-nek, ő tudja, miről beszél. Stucky was still out there, in the dark, stalking me. Ez egy baromi para szituáció, ezt elismerem, csak Stucky-nak hívják, ezért nem tudom igazán komolyan menni. Cic? Cic? Cia. Cia. Azt gondoltad egyébként, hogy egy balta nem lesz elég, hogy kell még egy kés is mellé? Biztos, ami tuti. Hát, ha a legendás közelharcos Alan Wake kicserezi a kezedből a baltát. Writing on the wall. Ah, föl? Jó, menjünk föl. Hiszek nektek, sárga nyilak. Fire taken? Liam Neeson is itt van. Az öreg Liam Neeson. Ez nagyon ismerős. Ez a staircase nekem. Energizer. Egy rövid energizer reklám, és már megyünk is tovább. Arról nem akarsz narrálni? Egyedül voltam a sötétben. Remény nélkül. De az energizer velem volt. Energizer! Muszáj volt kiszabadulnom az erdőből. Ezért mászókáztam egy kicsit. Hopp! Bullshit! Ha!
shit shotgun! Na, most már végre beszélünk valamire. Itt újra tudunk töltődni, az Atya Úristen velünk van. Mi más kéne nekünk? Nem tudom, hogy mondtam-e már, hogy majdnem minden játék jobbá tehető egy shotgunnal, de ez így van. Azért elég random, mikor a sejtelmes gonosz hotdogokról üvöltözik az erdő közepén. Kicsit elrontja az összhangulatot. Hop hop, kenődik a látvány. Igen, itt vagy valahol? Halló? Szerintem te itt vagy valahol. Shit, mi volt ez? A rohadt anyátokat! Shit, tényleg megijedtem, reggel 9-kor. Azért végre valaki megkerült minket, és egy olyan irányból jött, amire nem számítottam, tehát nem közvetlenül előttünk. Ez azért mindenki baromi fontos. Köszi, hogy ezt alá is írod, shit. Egyelőre azért nincs nagy mélysége vagy variálhatósága a játékmenetnek. Ez valami, ami azért valamelyest vészjósó számomra. Hop, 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 hop. Nem. Köszönjük a lassítást. Nagyon epikus egyébként. De nem azt lassítják be, amikor egy macsitával levágjuk a gonosz fejét, hanem azt, amikor Alan Wake jól elkerül valamit. Klasszikus. És eljöttünk még egy ilyen helyre. Yes! Flare gun! Ezt mindenképpen tartalékolni kéne, én nem fogom. Gyere, te is megmozdulsz? Nem? Jó, menjünk tovább. Ó, remek, végre! Hello! Bitches! Ennyit erről. Imádom a felgalom. Safe haven elértünk, yes! Még egy kis shotgun. Mondjuk én egy pár kanna benzint is vinnék magammal, csak úgy poén kedvéért. Na minden esetre én úgy gondolom, hogy itt állhatunk akkor meg. Mi az, amit meg tudok állapítani erről az egész helyzetről? Kétségtelen, hogy a sztori maga nagyon könnyen bevonzhat téged, és hogyha ez így van, akkor mindenképpen érdemes végig játszani. Az embert viszi egyszerűen előre a rejtély és az esemény. Engem nem feltétlenül vonzott be, inkább bizakodó voltam, és azt kell, hogy mondjam, hogy a játékmenet maga az nem visz tovább. Tehát az nem olyan hihetetlen kiemelkedő érdekes, és önmagában innovatív, hogy azt is elvigye a hátán, amiben esetleg a történet gyengélkedik. Ettől függetlenül érdekel a sztori, és érdekel ez az egész helyzet, úgyhogy mindenképpen egy ideig még tovább fogom játszani, hogy befejezem-e, az csak és kizárólag a történeten múlik, én ezt már most látom, tehát a játék mehet önmagában azért nem egy nagy cucc. Ettől függetlenül megint csak egy jó B kategóriás rejtéllyel van egy dolgunk, akinek ez a csészeteája! Szóval akinek tetszik ez a műfaj, annak ez a játék is tetszeni fog. Én erről ennyit, minden esetre a kritikával imi jelentkezik holnap.